Tisztelettel köszöntöm minden kedves hallgatónkat, a mikrofonnál a szerkesztő műsorvezető Siki Gábor, és a mostani műsorunk apropója. Ugye tudjuk, hogy nagyon sok templom nagyon rossz helyzetben van, és milyen sokat segítene, hogy ezeket a templomokat föl lehetne újítani. És ez például megtörtént a debreceni kis templommal, egy egészen újszerű szigetelési technikának köszönhetően, és ez a szigetelési technika ez Magyarországon már 20 esztendőről tekint vissza, ebből az apropóból hamarosan egy konferencia is lesz Miskolcon. Én köszöntöm stúdiónkban Pap Tibort, a debreceni kis templom lelkipásztorát. Mennyire volt akkor már nagyon égetően szükség arra, hogy így módon ezt a templomot föl lehessen újítani, hiszen ugye ezzel a technikával sikerült megújítani a debreceni kis templomot is. Sokan nem tudják azt, hogy Debrecen legősibb, legrégibb temploma a kis templom, hiszen 1719-ben kezdték el az építését, és 1726-ban be is fejezték. A nagy templom majdnem egy 100 esztendővel később készült el, tehát mi ennyivel idősebbek vagyunk az építmény tekintetében. A 1980-as évek végén egy teljes renoválás ment végbe a templomunkban, külső-belső renoválás és tatarozás, és akkor megpróbálkoztak egy olyan fajta technikát alkalmazni, ami a falba épített fémszálak, ezüstszálak és elektromos áram segítségével próbálja a nedvesedést úgymond elűzni, illetve szárítani a falat. Hát több mint 10 év telt el a technika bevezetése óta, és a módszer nem működött. Mivel ennek a templomnak 1719-ben nem volt olyan alapja, mint amit manapság egy ilyen építkezésnél letesznek, sőt azt is tudjuk, hogy a Debrecen városa akkortájt egy eléggé nedves területű, belterületű város volt, bizony a falakba erősen beszivárgott a talajnedvesség. A 80-as évek végén elvégzett felújítási technika sikertelensége miatt a 2000-es évek elején a templom belső déli homlokzata helyenként olyan mértékben újra átnedvesedett, hogy viccesen azt szoktam mondani a látogatóknak, hogy a salétromosság miatt Magyarország teljes hegy és vízrajza látszott a falon, és nyáron, amikor nagyon meleg volt, akkor szinte dohos volt a templom levegője. Jelzéseket kaptunk gyülekezeti tagoktól, hogy ők azért nem tudnak jönni az Isten tiszteletre, mert ezt a dohos rossz levegőt ők nem tudják elviselni. És akkor gondolván azt, hogy nekünk valamit tennünk kell, és ha egy régi módszer nem működött, keressünk egy újat, kerültünk kapcsolatba az Aquapol Technika magyarországi képviselőivel, és akik meggyőztek minket arról, hogy az a technika, amit ők Magyarországon képviselnek, az tökéletes megoldás lesz a templom számára. És akkor úgymond presbitérium úgy döntött, és műszaki szakemberek is vannak a presbitériumban, ők is tanulmányozták a technikának a műszaki leírását, hogy valóban ezt meg kell próbálni, mert nagyon jók a referenciák, és az az elv, ahogyan működik ez a falszárítás, illetve utólagos szigetelés, ez minden bizonnyal megoldaná a mi problémánkat. Most hát szerződést kötöttünk a céggel, akik el is végezték a legszükségesebb munkálatokat, mint egy 3 méter magasságban a templom déli falát teljesen leverték, tudnék a vakolatot, eltávolították a régi úgymond falszárító berendezéseket, és engedtük azt, hogy a templomtérben elhelyezett berendezések elkezdjék kifejteni a hatásukat. Idestova ennek 5 esztendeje, és a cég képviselői évente többször rendszeresen jöttek és vizsgálták a fal nedvességét mérések alapján, és a mérési jegyzőkönyvek azt tanúsították, hogy jól kimutathatóan fokozatosan csökken a fal nedvessége. Most jutottunk el odáig, hogy a fal olyan szinten száradt, hogy ezen a nyáron szeretnénk egy speciális odaillő lélegző vakolattal mindezt helyreállítatni. Éppen ha minden igaz, ezen a héten el is kezdődnek ezek a munkálatok, és nagyon sokan megkerestek bennünket, és nagyon sokan kérdezték a véleményünket arra vonatkozóan, hogy hasonló problémával küzdenek. Voltak, akik személyesen eljöttek, egyházak képviselői, és nem csak a református
gyülekezetek lelkészei, hanem más gyülekezetek képviselői is, sőt, világi emberek jöttek el, akik a saját építményeikben, régi épületekben küzdöttek hasonló problémával, és mindenki felé azt a pozitív élményt és tapasztalatot tudtuk elmondani, hogy igen, ez egy nagyon hatékony és jó működő módszer, és hát örülök, hogy most mi erről a rádió nyilvánosság előtt is beszámolhatunk, és magunk részéről ezt szívesen és szeretettel tudjuk ajánlani azoknak, akik hasonló problémával, nedves fallal, szigeteletlenséggel, salétromossággal küzdenek a régi patinás szép épületekben. Hisszük, hogy mindenütt működik ez a berendezés, nem csak mi nálunk az ősi kis templomban.